Egy Starlight DMX vezérelhető par ledes lámpa, amire valószínűleg ráküldhették a keverőből, egy mikrofon kimenetről mondjuk fantomtápot. Tehát meghalt az IC, ami a RS422-es kommunikációt végzi, ugye a DMX fizikai réteget. Így megjöttek 2 darab új IC, megpróbáljuk beapplikálni, hogyha az a túlfeszültség nem ölte meg magát a mikrokontrollernek az RX bemenetét, akkor még lehet, hogy működni is fog. Különben csak ilyen hangvezérelt üzemmódba, tehát DMX-től függetlenül. Nos, hát megtörtént az IC csere. Úgy néz ki, hogy szerencsére működik. Veszi a DMX jelet BNC, illetve XLR kábelről. Van egy Windows 7-re telepített Freestyler program. Belőttem ezt a lámpát, ez 7 csatornás ugyebár. Ugye vörös, zöld, kék, ugye makrócsatorna, sebesség, üzemmód és master dim. Most az R kimenetre van rá, tehát a vörös kimenetre van rákötve a scope. Nyilván most minden nullán van, így nem is látunk a kimeneten semmit. Ugye ez az a jel, ami vezérli a LED meghajtó tranzisztort. Most kezdem a red csatornát főtolni. Mivel a master dim még nulla, ezért se történik semmi. Most a master dimmet is kezdem. És szépen lehet látni, hogy ott növekszik a kitöltési tényezője a négyszögjelnek. Most a master dimmet maxra 255-re raktam. A red csatornát pedig ez most nulla. Megy föl, most van középtájon. És 255-ig. Tehát ha teljesen csutkóra van nyomva, akkor is van azért még egy kis nagyon rövidke kis impulzus. Tehát egy ilyen kitöltési tényező modulációval állítja elő ugye a fényerő különbséget. Ha húzom vissza, akkor most középtájon 128, most van kb. 50-50%-ban a kitöltési tényező. Ezt, hogyha visszaveszem a master dimmet mondjuk felére, akkor így arányosan szépen csökkenti. Tehát most van csúcsban a vörös. Ha még jobban visszaveszem a mastert, akkor ugye még jobban le lehet vinni, tehát az olyan 25%-os fényerő most. Miközben ugye csutkon van a vörös, és akkor már ugye a 255 lépés már erre adódik, erre a egy kis kockára, tehát a negyed periódusra. Egyébként 4,85 kHz-szel küldi ki ezt a négyszögjelet, ennek a kitöltési tényezőjét változtatja. Úgyhogy egy ilyen PIC mikrokontroller van benne 20 MHz-es órajellel. Igazából ennyi. Megpróbálunk beállítani valami kis automatizált lámpába épített funkciót. Azt mondja, hogy van olyan, hogy mód, a 6-os csatorna, tehát egy fade out 32-től 63-ig. És lehet is szépen látni, hogy akkor a kimenetét, így a PWM jelet így szépen, most följebb tornázom a master dimmet, hogy maximumról induljon. Ez a fade out. Aztán van olyan, hogy fade in, ez elvileg pont a inverze lenne ennek. Tehát így nulláról növekszik a fényerő a maximálisra. Akkor van olyan, hogy fade in out, tehát akkor ezt így oda-vissza megy, ez ugye 69-es. Tehát itt növekszik, és csökken vissza. Tehát ez a szép lassan felerősödik a fény, aztán szép lassan meg kihúny, és ezt oda-vissza csinálja. Természetesen mindennek a sebességét lehet állítani az 5-ös csatornával. Tehát akár ilyen gyors is tud lenni. És még egyebek. Úgyhogy elég sok mindent tud ez a kis egyszerű elektronika is. Itt van a parlámpa. Ez a tápegységpanel plusz a 3 meghajtó tranzisztor a 3 színnek. Ide kerül ugye maga ez az elektronika. Beépítjük. Elektronika beépítve, hát ez az eredeti szerelési 220, ez elég furi.
Hát mindegy, van földelés, úgyhogy remélhetőleg nem lesz áramütés belőle. Hogy összecsatoljuk, aztán bekapcsoljuk. Hát össze van szerelve a lámpa. Freestyle szoftverrel. DMX-en keresztül most már tudjuk machinálni. Széles határok között. Mindenféle hülyeségeket tud. Stroboszkóp és egyéb hatásokat. Na, úgyhogy úgy néz ki, hogy működik. Behézemeltük a füstgépet, de annyira jól sikerült, hogy most már csak egy ilyen nagy füst az egész. De amúgy marha jól néz ki a lézer benne innen lentről. Ez a lézer nagyon jó innen lentről, ezt láttad már innen, biztos? Így a füsttel nagyon jó. Talán kevésbé erőteljes a bét, nem? Aha, lehet. Hű, micsoda látványelemek. Hát most ez komoly.